Így mászta meg egy 75 éves nagymama a világ egyik csodáját. Ez a második napunk a jordániai Petrában, és ma reggel a kolostort vettük célba. Ez a hatalmas építmény egy domb tetején található, ahova meredek, sziklába vájt lépcsők vezetnek fel. A 30 fokos meleg és a tűző nap miatt ez a túra egészen megterhelő tud lenni, különösen az idősek számára. De szerencsére a tegnapi idegenvezetőnk intézett nekünk egy összvért. Ő így Zuzu, a hátán pedig Patricia, a barátom nagymamája. Ő semmiképp sem akarta kiadni Petra ezen részét sem. Körülbelül 1 óra alatt fel is kapaszkodtunk a kolostorhoz. Ez egyértelműen a romváros második leghíresebb épülete a kincstár után. Hatalmas, 48 méter magas homlokzata rengeteg képeslapon visszaköszön. Akárcsak a kincstár, valószínűleg ez az épület is királyi sírnak épületett közel 2000 évvel ezelőtt, később pedig szerzetesek vehették használatba, innen ered a kolostor név. Elszigetelt fekvésének köszönhetően itt alig találkoztunk turistákkal, így teljes nyugalomban tudtuk élvezni az építmény látványát. Ez a túra volt az egyik legkülönlegesebb élményem az 1 hónapos ázsiai utam során, úgyhogy csak ajánlani tudom. Petra romvárosához 2 napos belépőt váltottunk, így mindent kényelmesen tudtunk felfedezni. Tegnap a főbejárattól sétáltunk a kincstár és a római színház felé, ma pedig a hátsó kaputól indultunk a kolostorhoz. Ha érdekelnek további izgalmas helyszínek Jordániából, ne felejts el bekövetni!